Gyere! Tudnám csúszdázni is. Na gyere! Hát mi van? Hát mi van? Nem ugrálsz? Nem ugrálsz? Csúszdász, nem mutasd meg. Linki, gyere. Gyere ide. Gyere. Van benne élet, önök. Ja. Na mit tud még? Ha már nem. Mit tudom én. Csak az kint nem lehet leülni. Mert? Vigyázz öletbe. Na ülj le, üdesd az öletbe. Ha ne, de hogy ütetsz, üdes. Jack, vagy üze, hogy hívnak. Slinky, gyere ide föl. Gyere ide, ide gyere. Az is jó, hogy hordó. Minden beleugunk, hát van benne egész.